Sziasztok! Március 7-e van, ismét 0 fok, és gondoltam, kijövök egy kis terápiás gerebjézésre, de most sokkal csodásabb idő van, mint egy hónappal ezelőtt, amikor a hóban sétálós első videómat készítettem. Ez így, hogy az ember kicsit mozog közben, teljesen kellemes, olyan, mintha május lenne, süt a nap, nagyon jó idő van, és nagyon jó a mozgás is. Kíváncsi voltam arra is, hogy mennyit változtam az elmúlt egy hónap alatt. Hát gyönyörűen látszanak szerintem a terhességi csíkjaim, de ez az, ami örökké emlékeztetni fog arra, hogy lehetőleg ebben az életemben sem, de a következőben egész biztosan ne hízzak meg annyira, hogy ezt egy életen át kelljen viselni magamon. Sokkal egyszerűbb a megelőzés. Ma néhány tanácsot szeretnék adni mindazoknak, akik még most készülnek az életmódváltásra, teljesen kezdők, nagyon sokat próbálkoztak már, akár évtizedek óta, és mégis úgy jártak, mint én, hogy sok-sok éven át próbáltak lefogyni, akár el is jutottak a siker kapujába, de ott valamilyen oknál fogva, mindig, amikor elérték volna az ideális külsőt vagy a testsúlyt, akkor minden elromlott, evési rohamok jöttek rájuk, mindent fölfaltak, amitől meg kellett magukat tartóztatni hónapokon át, és tönkrement tulajdonképpen minden munkájuk. Én ezt 30 éven keresztül csináltam, ezt még kimondani is szörnyű, hogy 30 év fölösleges munkája volt abban a törekvésben mindig, hogy elérjem azt a külsőt, ami most nekem már megvan, és én közben is éreztem, hogy ez nem normális dolog. Tehát bármennyi súlyfeleslege van az embernek, 1, 2, 3, 4 év alatt, attól függően, hogy mennyi plusz zsír van rajtunk, csodálatosan le lehet fogyni, és aztán megtartani. Viszont hiába éreztem, hogy nem normális dolog, ami velem történik, hogy évtizedek óta képtelen vagyok tartósan lefogyni, nem tudtam ennek az okát, és addig csak egy vergődés volt, és a végén már állandóan sírtam emiatt, kétségbe estem. Mindig már éreztem, hogy Istenem, most megint jön az az érzés, hogy egyél, megint abba fogom hagyni, megint fel fogom rúgni, megint elveszítek minden eredményt, borzasztó volt. Tehát az első tanácsom, hogy ha sikert szeretnél elérni, és az elmondottak alapján úgy érzed, hogy te is érzelmi evő vagy, mert hogy kiderült, hogy nekem ez a problémám, hogy az érzelmeimet nem tudom megfelelően kezelni, nem tudok rájuk megfelelően reagálni, a stresszre sem, a fáradtságra sem. Ezt most vagy azért, mert nem tanultam meg gyerekkoromban, ez azért is lehet, mert nem szabadott gyerekkoromban bizonyos érzelmeket kifejezni, ez most már teljesen mindegy, hogy mitől van, de nem változtat azon, hogy nagyon sok helyzetben azt a helyzetet nem normálisan lekezeltem és megéltem, hanem ettem helyette. Amikor erre rájöttem, és beazonosítottam, hogy az én problémám az érzelmi evés, akkor azonnal nekikezdtem utána járni. Nagyon sokat olvastam a témáról, elmentem szakemberhez is, befizettem különféle ezzel kapcsolatos tanfolyamokra, és egyre több tudást szereztem ezzel kapcsolatban. És elkezdtem a tanultakat alkalmazni, tehát ez a másik kulcs. Először is ott állsz a nagy sötétségben, teljesen kétségbe esve, hogy valaki mondja már meg, hogy mi zajlik velem, mi történik ilyenkor, és mit kell tennem. Ahogy említettem velem, mindig az történt, hogy csináltam egy aktuális diétát,
és semmiből, tehát nem tudtam visszavezetni semmire, egyszer csak elkezdett jönni, mindig úgy mondom, hogy az a duruzsoló érzés itt benne az agyamban, hogy egyél, és ez általában nem salátára bíztatott ez a hang, hanem csokira, vagy kakaós csigára. Nekem ez volt a végzetem. Próbáltam ellenállni, próbáltam elterelni a figyelmem, légzéstechnikákat végezni, de hát ugye nem tudtam, hogy mi a bajom forrása, lehetetlenség volt addig megtalálni a megoldást is rá, úgyhogy egy darabig ellenálltam, volt, hogy akár napokig, de aztán vége volt, bezabáltam azt a rengeteg csokit, megettem a kakaós csigákat, és onnan nem is volt visszaút, tehát megint vége volt a diétámnak. De most ebből úgy gondoltam, hogy biztosan van egyetlen egy titok, vagy egy magyarázat, amit ha én végre megtudnék valahonnan, vagy valakitől, akkor tudnám, hogy ilyenkor mit kell csinálni, mikor jön a duruzsoló érzés. Na most az első, amit én megtanultam, hogy nem egy magyarázat van erre, nem egy megoldás, hanem ez egy nagyon szépen felépíthető rendszer, hogy az érzelmi evés kezelését hogyan lehet megtanulni. Van több gyakorlat, ahogy említettem. Én a Hamis éhség című könyvemben írtam erről teljes részletesen lépésről lépésre, hogy nálam hogy történt ez a javulás. És ezeket a lépéseket el kell kezdeni megvalósítani és betartani, és következetesen egymásra építeni. Most az érzelmi evésnek nyilván megvannak a fokozatai. Lehet enyhe, közepes, nagyon erős, nagyon súlyos. Van, amikor, és lehet, hogy te is ide tartozol, amikor elkerülhetetlen a szakemberrel való hosszas együttműködés, tehát elmész pszichológushoz, elmondod, hogy mi a problémád, és akkor ti üléseken keresztül szépen kibogozzátok a gyerekkorodat, a jelenkorodat, a jelenlegi kapcsolataidat, és így megtaláljátok a megoldásokat. Most az én esetem valószínűleg, közben a kutyák itt rohangálnak, enyhébb volt, vagy közepes, mert én önerőből megtanultam ezt uralni, de azt is tudom, hogy nem csak én vagyok így ezzel, hanem nagyon sok ember, hogyha megtalálja a megoldásait, akkor ki tud jönni az érzelmi evésből. Amit még tudni kell, hogy az érzelmi evésből végleges gyógyulás nincsen. Amikor ezt először olvastam, én ettől rettenetesen megijedtem, mert én ezt úgy értelmeztem, hogy akkor nincs megoldás. Így fogom leélni az életem ezzel a szenvedéssel, hogy állandóan stresszevő maradok, és nem tudok soha lefogyni, és nem tudok szabadulni ettől a kényszeres evéstől, amit annyira gyűlölök, de nem, ez nem azt jelenti. Annyit jelent, hogy ha ér egy stressz helyzet, akkor is sokszor előfordulhat, hogy az első gondolatod az evés lesz a későbbiekben is. De az nagyon nagy különbség, hogy mégsem evéssel fogsz reagálni, hanem feljön ez az első reakció, hogy úristen, jó, akkor most egy tábla csoki, vagy 6 darab kakaós csiga, vagy bármi, de utána a megtanult technikák segítségével vissza tudod fejteni, hogy most mi is tulajdonképpen a valódi bajod, és amikor erre rájössz, mintha elfújták volna, úgy elmegy belőled ez a kényszerítő erő az evésre. Tehát ez egy folyamat, hogy kinél mennyi idő alatt jön el a gyógyulás, vagy ki mennyi idő alatt tudja meg kezelni ezt a helyzetet, azt gondolom, hogy teljesen egyéni. Nekem 1 év alatt szép folyamatosan egyre jobb eredményeim lettek, de mondjuk az első pozitív eredmények nagyon gyorsan jöttek, mert én már az utolsó ilyen túlevéses rohamaim után annyira rosszul éreztem magam, nem fizikailag, mert szerintem az én gyomrom már hozzászokott ahhoz, hogy halálra zabálom magam időnként, hanem lelkileg. Ettől a kilátástalan helyzettől én ott eldöntöttem, hogy ennek most vége. Tehát ez nagyon fontos volt, hogy leértem a gödör aljára, mert amíg még úgy el vagy, hogy jó, hát rossz ez a helyzet, de lehetne rosszabb is, akkor ugye az ember évekig is megvan ebben a langyos helyzetben.
de én annyira szenvedtem már, és olyan kilátástalannak éreztem, hogy akkor minek edzem ennyit, minek küzdök ennyit, minek tartok be étrendet bizonyos ideig, ha utána mindig jön ez az evési kényszer, és mindent tönkre megy. Szóval volt egy pont, amikor azt mondtam, hogy vége, és én ebből ki fogok jönni, és akkor én mindent be is tartottam. Így nekem nagyon gyorsan lettek eredményeim. A Hamis Éhség című könyvemben tehát erről mindent megtalálsz, lépésről lépésre segítséget, és akik alkalmazzák ezeket, családi körben is van pozitív visszajelzés, aki ezt komolyan veszi és csinálja, annak lesz eredménye. Ebből tehát ki lehet jönni. Ha leszeretnél fogyni, a tanácsom az, és beazonosítottad magad érzelmi evőként, akkor ez az első, hogy ezt meg kell szüntetned. Spórolj meg magadnak évtizedeket, ne kövesd el azt a hibát, amit én, te most már tudod a megoldást. Nézd végig azokat a helyzeteket, hogy mikor tapasztalod azt, hogy többet kell enned, vagy rengeteget kell enned, vagy szó szerint kizabálod a hűtőt, a rejtett tartalékot, mert olyan feszült vagy. Segítek. Nekem utólag, ahogy így megfejtettem, a leggyakoribb ilyen eset a fáradtság volt. Ez annyira furcsa, hogy az ember fáradt, akkor nem leül, vagy lepihen, vagy megáll egy kicsit, hanem elkezd enni. Ez a téves reakció kialakulhat abból, hogy mondjuk gyerekkorodban, ha kaptál egy feladatot, a szüleidtől például, akkor lehet, hogy azt társult hozzá, hogy amíg ezt meg nem csinálod, addig nem mehetsz ide, vagy oda, vagy nem mehetsz játszani. És akkor ha esett, ha fújt, azt meg kellett csinálnod, és bármilyen fáradt is voltál, nem lehetett megállni, és összekötődött benned azzal, hogy amíg el nem végzem a feladatomat, addig nem állhatok meg. És ebből nagyon könnyen kialakul az, hogy később, amikor már szinte ájuldozol a fáradtságtól, annyira kimerült vagy, akkor szintén nem leülni fogsz, mert nem szabad, hát nem végeztem el a feladatomat, hanem akkor jön az, hogy eszel valamit, hát enni csak kell. Nem állhatok ugyan meg, de enni kell, és így csodálatosan össze lehet kötni a fáradtságot. Figyeld meg magad, hogyha legközelebb érzed ezt a sürgető érzést például, hogy most nagyon enned kell valamit, és főleg valami édeset, akkor kérdezd meg magadtól, hogy nem elfáradtam, nem erről van szó. És remélem meg fogod te is tapasztalni, hogy amint ezt így beazonosítod, mintha elfújták volna ezt az evési késztetést. Szerintem ezek fantasztikus felismerések és megtapasztalások, és ezek visznek tovább az úton, hogy csináld. Számtalan ilyen példát leírok a könyvemben, javaslom neked, hogy nézd meg, és nagyon kívánom neked, hogy te is visszanyerd az életedet, és ne kelljen 10-20-30 évet fölösleges diétákkal eltöltened, ami teljesen fölösleges, hogyha az érzelmi evés nincs kezelve, és tönkreteszi az életed. Sok sikert kívánok! Sziasztok!